Életünk első fényképezőjének a kiválasztása nem egyszerű dolog. Főleg ha azt nézzük, hogyha csak egy évvel a feltöltés után nézed ezt a videót, valószínűleg már minden szériából van egy újabb, jobb verzió. Úgyhogy fogjuk a témát rövidre, egyszerűsítsük le, aztán egy év múlva update-eljük. Szeretném felvázolni, hogy miről lesz szó ebben a videóban, hogy a számodra megfelelő részre ugorhass. Először is elmondom, hogy mire figyelj oda, mielőtt kamerát vásárolsz. Ezt követően megosztom veled a kamera ajánlásomat, hogyha egy olcsó, de jó kezdő fényképezőt szeretnél hobbi célra. Ha már az olcsó megoldás is az anyagi korlátaidat feszegeti, prezentálok 2 további opciót. Ha pedig komolyabbak a szándékaid, esetleg a fotózás mellett a videózás is szempont számodra, a hátralévő részben jobban részletekbe menően kifejtem a gondolataimat, illetve elmondom, hogy melyik márka milyen területeken jeleskedik. Vágjunk bele az első témába, mi az, amire muszáj felhívnom a figyelmed. A kamera vásárlásának vannak rejtett költségei, amiből 2 nem is nélkülözhető. Az egyik a memóriakártya, ez nem szokott járni a kamerákhoz. Léteznek normál méretű SD kártyák és microSD kártyák, amikhez jár egy műanyag tok, így mind a 2 egyformán használható bármelyik gépben, viszont nekem ezek a kis tokok pár évente elkopnak és folyamatosan le kell őket cserélnem, ezért inkább a normál méretűt ajánlom. Hobbira 16 GB elég, profiknál 64 a minimum, illetve arra figyelj, hogy a kártya tetején a pici karikában egy 10-es szám legyen. Bíz bennem, 3-4 év múlva meg fogod nekem köszönni. A másik pedig, amit muszáj megemlítenem, hogy véletlenül se kövesd el azt a hibát, hogy egy fényképezőgépből a kizárólag a vázat tartalmazó verziót veszed meg. Mindenképp szükséged lesz egy objektívre, ha ez az első géped, akkor a gyári kit objektív tökéletes is, csak figyelj oda, hogy a megnevezés ne tartalmazza a váz vagy a body kifejezést. Ennyi. A többi kiegészítő személyes preferenciádon múlik, hiszen tokra, állványra, filterre, stb. Nincsen szükség, hogy működjön. Most már tudsz mindent, beszélhetünk a lényegről. Ha a lehető legolcsóbb fényképezőgép érdekel téged, azaz egy kezdő eszköz, ami a fotózás világának a küszöbére helyez téged és elindíthat ezen a gyönyörű és nagyon drága pályán, akkor nincs más dolgod, mint felkeresni az árukeresőt, kiválasztani a DSLR és a MILC kategóriákat, árral növekvő sorrendbe helyezni őket, és megrendelni az első gépet. Ez jelen pillanatban a Fuji X-A5-ös, ami egy fantasztikus kis 2 éves kamera, tökéletes a célra. Könnyű, forgatható a kijelzője, és rendelkezik azokkal a fizikai gombokkal, amik a fotózás élményét még élvezetesebbé és intuitívabbá teszik. Nem is beszélve a király filmszimulációkról. És kezdésképp az embernek nincs többre szüksége, mint amit ez a gép tud. Ha épp a Canon 4000D lenne leárazva, bátran ajánlanám azt is, nincs jelentős különbség a kamerák között ebben az árkategóriában. Ha ennél több pénzt is tudsz rászállni, de szeretnél 200 000 alatt maradni, a legjobb árérték arányt az Olympus M10 3-as nyújtja. Ha pedig 100 000 alatt keresgélsz, ígértem, hogy van 2 további opció, persze egyik sem tökéletes. Az egyik a használt fényképezőpiac. Akár Facebookon, akár Vaterán, jófogáson is találni gépeket, esetleg a 220 voltnál és a Photoplusnál van használt termékértékesítés. Körülbelül 50 000 forint környékén kezdődnek azok a régebbi digitális gépek, amiket még mindig érdemes lehet megvásárolni. A klasszikus DSLR-ekben az a jó, hogy nagyon sokáig bírják. Ha az embernek van lehetősége kipróbálni őket, biztos lehet benne, hogy néhány évig még elkíséri őket. Pici kitérő. Mi az a DSLR? Egy fényképezőgép fajta, ami arra utal, hogy egy reflextükör van benne. Ezek így, vagy így szoktak kinézni. A tükör nélküli, azaz MILC képek ennél kisebbek, vékonyabbak. Így néznek ki a most divatos modellek. Ezeket könnyű összetéveszteni a kompakt gépekkel, amik még kisebbek, ezeket nem tudom őszintén ajánlani semmilyen felhasználásra. A DSLR-ek pedig kicsit hasonlítanak a bridge gépekre, azoknak viszont van egy láthatóan beépített objektíve, ez a kameragyártás egy vakvágánya lett. Bocsi, kitérő vége. A másik opció pedig egy régi filmes fényképezőgép vásárlása. Itt elsősorban nem erre a típusra gondolok, nem is az instant filmes gépekre, sokkal inkább egy ilyesmin törném a fejem. Én ezt a kb. 35 éves, hibátlan állapotú gyönyörű régiséget a sósfotóban vásároltam az Asturia mellett 15 000 forintért. Ennek az opciónak nagy előnye az, hogy ott tudnak segíteni az első gép vásárlásában, van is mindig választék, meg tudják mutatni, hogy hogyan működik. Túl szépen hangzik egyelőre, igaz? Sajnos a film vásárlása és előhivatása egy állandó költség marad. Most a legolcsóbb 24-es tekercs 1190 forintba kerül, és 2000 forintért hívják elő és szkennelik be. Szerintem viszont a nagyobbik hátrány az, hogy filmes gépeken nehezebb tanulni. A digitális gépekben az a jó, hogy amikor készítünk egy képet, utána rögtön meg tudjuk nézni. Ha valamit rosszul csináltunk, azonnali visszajelzést kapunk, és tovább tudunk kísérletezgetni. Ha viszont filmre fotóztunk, akár 2-3 hét is eltelhet, mire visszakapjuk a képeket. Addigra elfelejtettük a beállításainkat, és már nem feltétlenül tudunk tanulni a hibáinkból.
Tény viszont, hogy a digitális és a filmes fotózás két összesen hasonlítható élmény. Én nem akarok senkit lebeszélni róla. Személy szerint én először digitálisan tanultam, és utána ástam magam bele a filmes gépekbe. Ha a fotózás hobbi szinten érdekel, számodra a videó itt véget is ért, nem szeretnélek feleslegesen olyan információval traktálni, ami számodra nem lényeges. Ha viszont egy fokkal komolyabbak a szándékaid és a büdzséd is megengedi, akkor beszéljünk egyéb opciókról. Ahogy már említettem, se kompakt, se bridge gépekben ne gondolkozz, akkor inkább vásárolj egy drága telefont. Így maradtak a DSLR-ek és a tükör nélküli gépek. Egy másik videó keretein belül abba is bele fogunk menni, hogy mi a különbség a kettő között, de most ragaszkodjunk a lényeghez. Mindkettő kiváló választás. 2021-ben már nincsenek rossz fényképezőgépek. Csak jók és még jobbak. Az viszont tény, hogy a jövő tükör nélküli irányba mozog, ezért jobb befektetés. Azért nevezem befektetésnek, mert amikor márkát választasz, azzal hosszú évekre kötelezed el magad. Ha idén Canonnal dolgozol, jövőre pedig már Nikonnal szeretnél, sajnos el kell adnod az eszközeidet, mert a különböző márkák nem kompatibilisek egymással. Egy időtállóbb eszköz kevesebbet veszít az értékéből, hosszú-hosszú évek után is könnyen eladható lesz. Tükör nélkül kevesebb a mozgóalkatrész, ez is növeli a mércek élettartamát. Arról már nem is beszélve, hogy az új típusú gépek új típusú foglalatokkal készülnek, hagyományos objektíveket már nem is igazán fognak gyártani, és mint tudjuk, hogyha egy termékcsoportnak megszűnik a támogatása, az értéke hatalmasat esik. Ebből kifolyólag minél később próbál váltani az ember a régiről az újra, annál több pénz bukik rajta. Ezért, ha hosszú távban gondolkozol, már most az új technológiát érdemes megvenni. De elég az általánosból, jöjjön a konkrétum. Ha a személyes véleményemre vagy kíváncsi, akkor jelen pillanatban a legjobb árértékarányú gép a piacon a Sony Alpha 6100-as. Én is jelenleg Sony-t használok, de nem érzem magam elfogultnak a témában. Egy ideje például szemezgetek Fuji gépekkel is, de egyelőre nehéz megverni a Sony-t, mert ezért a pénzért ilyen teljesítményt másik gyártó nem tud ajánlani. Objektívvel együtt most 270 000 forintba kerül. Ez természetesen nem egy olcsó eszköz, de a saját árkategóriájának szerintem ez az éllovasa. Ahhoz, hogy ennél egy lényegesen jobb kamerát vegyen az ember, kétszer ennyit kell rá költenie. Ebből a szempontból ez egy elég jó üzlet. De a pénz az pénz, nem szeretnélek rábeszélni téged semmire, amit esetleg meg fogsz bánni, ezért szeretném neked bemutatni, hogy mit ajánl a konkurencia kezdők és haladók számára. Canon. Messze a legnagyobb gyártó, hatalmas történelmi múlttal, mindenki imádja az autofókuszt, egyszerű és intuitív kamerákat készítenek, és általános vélemény, hogy a Canon képek színei a legszebbek. Nagy előnyt jelenthet, hogy még mindig rengeteg ember Canonos, könnyű kölcsönkérni eszközöket. Versenyhelyzeti előnyükből kifolyólag mindig inkább a drágább opciók közé tartoznak, az első valóban jó kamerájuk a Canon RP 400 000-nél kezdődik. Az alacsonyabb árkategóriájú 250D azért nem tökéletes választás, mert DSLR, az M50-es pedig azért nem szívesen ajánlom, mert ha az M szérián belül vásárolsz, garantálom, hogy pár év múlva váltani akarsz majd. Nikon. Szintén nagymúltú, mostanra kicsit meghanyatlott gyártó, az utóbbi években nem tudták tartani a versenyt a konkurenciával, de mostanra kezdenek ténylegesen felzárkózni, ami azt mondatja velem, hogy idővel újra vezető pozícióba kerülhetnek. Kiváló hibrid eszközöket készítenek, amik fotózásra és videózásra egyaránt ideálisak. A kritikán velük kapcsolatosan az, hogy semmiben sem a legjobbak. Jó gépeket készítenek, de nincs egy szempont, ahol számomra kitűnnek. Az i50-es egy korrekt opció, nagyon jó a fogása. Az alacsonyabb árkategóriában sem a Canon, sem a Nikon nem készít olyan kamerát, amit bátran mernék ajánlani videós felhasználásra is. Ezzel az állítással biztos sokan vitatkoznának velem, ha szerinted ez nem igaz, szívesen kifejtem a véleményem a videó alatt kommentek keretein belül. Ha egy olyan gépet szeretnél, ami fotózásra és videózásra egyaránt tökéletes, akkor az alábbi két gyártót ajánlom figyelmetbe. Sony. Jelenleg a második legnagyobb kameraértékesítő cég, a piacon talán a legjobb autofókuszrendszerrel rendelkeznek, hibrid felhasználása remek választás. Az emberek az ergonómia, az egyszerű használat hiánya és a 8 bites videó miatt szokták kritizálni. Ahogy korábban említettem, a 6100-as a saját kategóriájának a királya. Fuji. Kis szenzorméretű kamerákat készítő kuriózum cég, ahol megmaradt a gyönyörű retro dizájn és a kompakt méret. Olcsó, hibátlan választás, kiemelkedően jó minőségű videófelvételeket készít. Őszintén nem értem, hogy miért nem népszerűbb ez a márka. Az ajánlásom az X-T30, de ha megengedheted magadnak, az X-T3 verhetetlen. Nem utolsó sorban pedig beszéljünk kettő márkáról, amik akkor jöhetnek szóba, ha számodra fontosabb a videózás, mint a fotózás. Panasonic. A gyártó, amelyik a filmesek körében vált igazán népszerűvé. Ez nem azt jelenti, hogy rossz képeket készít, egyszerűen videós feature-ök emelik ki a többi márka közül. A videós autofókusz nem erősségük, és sajnos nem rendelkeznek modellel alacsonyabb árkategóriában, a G90 260 000 körül mozog, a drágább G9 és GH5-ös pedig a mai napig teljesen valid gépek professzionális filmezésre is. Olympus.
a Fuji-tól még kisebb szenzorokkal ellátott kamerákat gyártó cég. Hónapokon keresztül nem lehetett tudni, hogy felszámolják-e őket vagy sem, de a legfrissebb hírek szerint az Olympus megfizethető, nagy teljesítményű, szinte kompromisszummentes kamerái itt vannak és itt is maradnak. A fantasztikus M10 Mark III számomra felfoghatatlan módon még mindig elérhető 160 000 forintért, vagy innen egy nagyobb upgrade az M5 Mark II lehet. Lezárásképpen pedig beszéljünk arról, hogyha tényleg komolyak a szándékaid, vajon megéri a gyári kit objektívet megvásárolni. Rövid válasz, csak akkor, ha ez életed első fényképezője. Bevezetőnek tökéletes és univerzális, ha viszont vannak már alapismereteid, vásárolj inkább egy 30 mm-es fix objektívet, vagy bármit ennek a gyújtótávolságnak a környékén. Hosszú válasz érkezik a 7. videóban, ahol kivesézzük az objektíveket. Ha van kérdésed bármivel kapcsolatosan, nyugodtan írj egy kommentet a videó alá. A kommentek azért is fontosak számomra, mert folyamatos visszajelzést kaphatok arról, hogy mit csinálok jól és mit nem. Mi az, ami érthető volt, hol tudok még fejlődni. Ráadásul az aktivitás a YouTube számára is azt sugallja, hogy ezeket a videókat érdemes ajánlani a másoknak is, így a kommentelés a legjobb módja annak, hogy ennek az ingyenes oktatóanyagnak a készítését támogasd. Oké, mára ennyi, köszönöm a figyelmed.